Mitől fog jobban állni a zászló? Nézzük a tényeket. 30 éves kor után a férfiak tesztoszteron szinte évente akár 1-2%-kal is csökken. De vajon mi történik a szervezettel, ha túl alacsony a tesztoszteron szint? A tesztoszteron nélkülözhetetlen a férfiasság fenntartásához. Ha a szintje alacsony, a vérkeringésed romlik, az izomtömeged, az energiaszinted csökken, és az önbizalommal is csorbát szenvedhet. Egyszerűen fogalmazva, ha nincs elég tesztoszteron, akkor a férfiasságod motorja lelassul. Az alacsony tesztoszteron egy csendes probléma. Eleinte csak apró dolgokat veszel észre. Fáradtság, kedvtelenség, majd csökken a nemi vágy. Idővel ezek a jelek gyakoribbá, majd komolyabbá válnak. Ez a probléma több férfit érint, mint gondolnád. Az alacsony tesztoszteron szinten rendelkező férfiak száma 2012 óta több mint 5-szörösére nőtt. Tudtad, hogy sok esetben a hálószoba kudarcok hátterében a csökkenő tesztoszteron áll? 60 éves korra olyan alacsony lehet a tesztoszteron szint, hogy az más hormonok csökkenését is maga után vonja, ami további problémákhoz is vezethet. Az urológiai központ adatai alapján a 40 év feletti férfiak körében a merevedési zavar előfordulása 40%, és ez a szám az életkor előre haladtával nő. Az 50 év felettieknél már az esetek több mint 50%-ában tapasztalható. De vannak megoldások. A tesztoszteron szint természetes módon is támogatható. Megfelelő étrend, rendszeres mozgás és bizonyos tápanyagok kombinációja segíthet újra visszaszerezni a férfi erőnket. Nézzük a nemzetközi kutatásokat. A makagyökér Peruban őshonos, és már a 8. héttől javítja a nemi vágyat, a libidót, valamint a reproduktív aktivitást. Az arginin az alanyok 74%-ánál javított a hálószobai kudarcokon, főleg enyhe, közepes esetekben, a citrulin esetén ez az arány egy szintén vonzó 50%. Az ashwagandha és a fűrészpálma növelte az alanyoknál természetes tesztoszteron szintet, utóbbi pedig hozzájárult még a prostata egészségéhez, így a vizeletáramláson is segíthet. Természetes módon ezeket nehéz lenne minden nap fogyasztani, ezért örültem, amikor egy barátom ajánlotta a Premium férfi erő komplexet. Ebben a felsorolt hatóanyagokkal együtt összesen 14 fajta jótékony összetevő található. Ráadásul a Dr. Kapsz innovatív kapszulák ellenállnak a gyomorsavnak, így akár 100%-os integritással juttatják el a hatóanyagokat a bélrendszerbe. A nemzetközi tanulmányok mellett a vásárlói vélemények is mellette szólnak. Ha te is eljutnál férfiasságod csúcsára, én mindenképp ajánlom kipróbálásra. Az étrendkiegészítő nem helyettesíti a kiegyensúlyozott, változatos étrendet és az egészséges életmódot. Ez a termék nem alkalmas betegségek kezelésére, megelőzésére vagy gyógyítására.